Jó estét kívánok! Hölgyeim és uraim, 45 percben csak egy diavetítéses előadás fér, ahol az idő nagy részét a diák értelmezése fogja kitölteni. Néhány perc bevezető után hozzá is kezdünk, mert az én szakmám az építészet, és ha egy építész nem épít házat, akkor sem beszéljen. Szóval nem érdemes. A szerves építészet, vagy organikus építészet, vagy élő építészet csak akkor érthető, vagy akkor nem igényel túl sok tipikusan értelmiségi magyarázatot, hogyha a műveltség következtében rendelkezünk elegendő evidenciával. Elsajátítani azt, hogy egy építésznek, hogy ki volt Hans Scharoun, az csak egy evidencia megközelítését jelenti. Hogy ki Paolo Portoghesi, az nem egy nagy dolog, de evidenciaként tudni kell, hogy mit csinál most éppen, és tegnap előtt mit csinált. És ugyanúgy tudni kell azt, hogy ki volt William Morris, nem azt kell tudni, amit a marxista ideológusoktól megtudtunk, hogy utopista marxista, vagy utopista szocialista volt, mert az egy minősítés volt a marxizmus részéről, és nem egy tényszerű közlés. Tehát tudnunk kell, hogy ki volt az az ember és társai, akik fölvették a küzdelmet mammonnal, a kapitalista centralizációval, amelynek a lényege a pénz volt, és nem a tevékenység, amely Angliában hihetetlen nyomort és elhagyatottságot hozott létre nagy tömegekben, akik korábban odahaza szőttek, manufaktúrákba tömörülve, akik a jutenyéstés mellett ellátták az elsőrangú angol szövetnek a létrehozását is, és ezeket az embereket földönfutóvá tették, majd betömörítették a városokba, és éhbérrel dolgoztatták, és szembeszállt ezzel William Morris, aki azt mondta, hogy szabad szellemet kell biztosítani az emberek számára, létre kell hozni Raphael szemlélete alapján egy olyan új, szabad szellemiséget, amely az emberek egymáshoz való viszonyát megváltoztatja, és ebből lett egy hatalmas európai mozgalom, amelyik az első világháborúig óriási sikereket ért el szemben a tőkekoncentrációval, és akkor jött az első világháború, majd jött a második világháború, és győzött a pénz. Ahogy ezt tetszenek tapasztalni Magyarországon. Ahogy tetszenek tapasztalni azt, hogy mit jelent a tömeges elszegényedés. Tetszenek tapasztalni azt, hogy mit jelent a magára hagyatottság érzése családokban. A korábbi korszak által megépített 51 négyzetméteres 6. emeleti lakásban. És így tovább. Azonban a küzdelemnek nincs vége. Engedjék meg, hogy egy költeményt olvassak föl, amely nevekből áll. Morris, Raskin, Larsson, Saarinen, Gezelius, Rudolf Steiner, Frank Lloyd Wright, Hans Scharoun, Asmussen, Alberts, Portoghesi, és velük párhuzamosan Orbán Balázs, Malonyai, Lechner, Medgyaszay, Kós,
Zrumecki, Lajta, Torockai Vígand, Jánszky, Sáros, Gerle, Csete, Dévényi, Kőszegi, Csernyus, Siklósi, Túri Attila, Salamin Ferenc. Ez költemény. Ezek személyek voltak, és személyek a mai napig is, sorsok, nem személyiségek, nem perszónák, hanem belső emberrel rendelkező személyek, akik vállalják azt a küzdelmet, amit az embertelen környezettel szemben, és azt inauguráló különös társaságokkal szemben végig kell küzdeni. Az élő építészet arra törekszik, hogy felváltsa a korábbi geometriát egy új felfogással, a geometriának egy új felfogásával. A téridő folytonosságról beszélek, amelyben a pont nem egy síkban kiterjedés nélkül található elem, hanem egy időpont a térben, amelynek dramaturgiai jelentősége legalább akkora, mint térbeli helyzete, és ezt a kettőt egymástól elválasztani nem lehet. Ennek következtében megkérdőjelezik a tektonikát, a tektonikának szokásos fogalmi kategóriáit, és fölteszi azt a kérdést ez az építészet egy 300 évvel ezelőtti építészeti környezettel, hogy az mikor készült, és mikor van most. Azaz tehát nem idegen ettől az építészeti gondolkodástól az, hogy olyan történelmi rekvizitumokat is beépítsen a kimozdított, statikus, háromdimenziósnak már nem mondható térbe, amelyek az építészet eszköztárába behozzák a drámát. Azt a drámát, amely a megtörténhetett volna, és a megtörtént világnak a határán keletkezik. Ennyit bevezetésképpen. És most kérem, kezdjük el a diák vetítését. 1962, amikor még ezzel az építészettel egyedül voltam, mint az ujjam. És egy eldugott kis tervezőirodában azért mentem oda, hogy eldugott hely legyen. Hogy ne legyek acél és Bondor elvtárs szeme előtt. Épültek ezek a kis épületek óriási örömömre, amelyekben föl lehet fedezni a Cáki pincétől kezdve Rudolf Steiner Goethe-Hanuman keresztül ilyen áttűnésben sok mindent, amit egy fiatal takonytól el is lehet várni. Mehetünk, kérem. Menjünk, menjünk. Mert maradtunk az elsőnél. Ez itt Tatabánya leégett egy biztosítási csalás kedvéért. Ez 68-ban készült. Mehetünk. Ennek a belsejét színesen pácoltuk be, és akkor nem lehetett mást kapni. Komáromba fölmentünk egy Varszavával, és színes tust vásároltunk. Iszonyat, egy zsáknyi színes tust, ami ugye szeszes volt. És mert szeszes pálc nem volt.
És akkor ezzel kentük ki az egészet, és remek. Olyan színe volt, hogy egész még le nem égett, addig gyönyörű, ragyogó színe volt a belsejének. Mehet. Ez egy mozgásformák kísérletenek egy fényképe, illetve rajza és fényképe együtt. Erről nem tudok részletesen beszélni. Izgatott az, hogy elemi pszichológiai mozgások, amelyek evidenciákban jelennek meg, tehát a szeretet vagy a közelítés azaz ebben a mozdulatban van meg, és a távolodás pedig természetesen ezekben, tehát az elemi pszichológiai